A Nagy Boldogasszony templom mellett várakozunk. Valamelyik nézőnktől jött egy füles, hogy Ellen Junior bement a templomba, és a harmadik órája kint állunk, és szeretnék lencsemékre kapni, amikor egyszer csak ide... Mit csinálni? Mi? Megvan? Felvetted? Megvan? Oda, nézzük már meg, basszeg! Ezt nézzük meg! Úristen! Úristen! Mintha valami... A jó ég! Mintha valami leszállt volna, becsapódott volna ide a földbe! Úristen! Mintha valami tollas lénybe jött volna ide ebbe a épületbe. És olyan, mintha azzal a valamivel érkezett volna. De teljesen úgy nézett ki, mintha becsapódott volna ide valami, és bejött volna az a lény, ami kiszállt belőle, és hiszen, mint a tollai lettek volna. Nézzük meg, mi ez. Bocsi, láttál erre valami tollas lényt bejönni itt az előbb az ajtón? Még nem, de hallottam. De esküszöm, az előbb szaladt be valami. Hát, de még nem. Még... Ez kámforrá vált, nem tudom. Valahova eltűnt. Nem? Ti se? Hát nem, basszus annyira nyugodtan ülnek, hogy nem. Lehet még nem menni szerintem. Basszus lehet, hogy valahogy lesz teleportált, nem tudom. Nézzük meg lent, hogy... Fan szőr, mint munkás angol úr. Nem tudok angolul. Pitty-paradj, Szikszai Rémus, fizetünk neked. Mióta csináljátok ezt az Impro színházat? Mióta? Most már több mint egy éve, másfél éve. Konkrétan ez a formáció, ez az előadás név, ez szerintem már második évada van, talán másfél év, valóban. De ami alatt ez kifejlődött, az egy elég organikus és egy nagyon hosszú folyamat volt, aminek talán egy ilyen kulminációs pontja az a Covid volt, amikor voltak ilyen titkos házi bulik, és nem volt színház, és akkor sok ilyen energia bennünk ott szabadult ki. Igen, csomószor tényleg az volt, hogy csak összegyűltünk házi bulizni, vagy zenét hallgatni, vagy és ott találtuk magunkat, hogy éppen a Hamletet improvizáljuk. Amit ugye nem kell improvizálni, mert meg van írva, de mi azért improvizáltuk. Szóval hirtelen, hogy ki jött belőlünk egy csomó ilyen házi bulis. Tényleg ez a covidos ilyen teátrális, exhibicionista feszkó, és akkor valahogy azt gondoltuk, hogy akkor próbáljuk meg ilyen rendes keretek között ezt reprodukálni. Hát ezt gyorsan megbeszéltük. Ezt a kést 1122-ben csináltattam. És ez a vége. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Ez volt a harmadik rész vége! A műsor hanyadik percénél szoktátok azt érezni, hogy na, most van az a pont, ahol kicsit így feloldódtak az emberek, és jöhet az a rész, amikor őket is be lehet invitálni. Házra változik, tehát ugye ez abszolút volt már, akik nagyon-nagyon hirtelen kinyílt valamilyen beszélgetős dolog. Én érzem egy csomószor az elején, és én ezt nagyon szeretem, hogy ezért kell az embereknek egy kicsi idő, hogy így felfogják, hogy mi van, mi történik, mi a viszonyrendszer, ez hogy változik, felépül valami, az rögtön le is rombolódik, és akkor általában az azért sem, hogy így mondjuk fél óra, 3-4 óra után úgy megértik, hogy valójában nem tudják elrontani, valójában nincs semmi kényszer, valójában mi is nagyon szabadon állunk ehhez, és akkor általában megnyílnak. Az elején van egy kis néha azt érzem, főleg akik nem ismernek minket, hogy így figyelnek, hogy úristen, ez most pontosan mit kell nézni, hogy működik, ilyesmi. Megperzselődik a szívük. És Sokkal bácával beszélgetek. egyszer én is éreztem ezt. Igen? Hát, És gondolkodtál rajta, hogy betérsz valami
ilyen rendben. Utána rájöttem, hogy férfi vagyok, és nincs ott keresnivalóm, úgyhogy elmentem inkább csirkének. Apámca. De nem szerzetes a apáca. Nem lehet ilyen. lehet Nem, apáca. egyszerűen nem engedi meg ezt a... Benne van, hogy Az istenek. Az űrtyúk istenei. Tulajdonképpen az elfogadás a kulcs, hogy annak az elfogadása, ami éppen a realitás, a belső és a külső egyaránt. Tehát, hogyha most az van, hogy én azt érzem, hogy fú, ez most így nem jó, vagy ilyen erőltetett, vagy blokkolt, akkor ezt azonnal egy ajánlatnak veszem magamtól, hogy megjelent ez az érzés, amit valahogyan beleszövök. Neked egy picit más. Nekem egy picit más. Neked picit más, és akkor ez a kettő Igen. más dinamika, mert neked te meg nagyon szabadon mész egy irányba. Igen. Én így valahogy így érzékeny vagyok nagyon a nézőkre, az Ádám nagyon bátran így kisétál a szakadék föl, én a nézőkön aggódok, hogy nekik jó legyen, és akkor ez a két energia már is valami ilyen izébe kerül egymásra, és akkor így kipukkan a dugó. Igen, egy csomószor ez is szerintem ettől működik jól a párosunk, de így az életben is, mert van egy ilyen nagyon termékeny, picit másság. Jó, tehát nekem én terméketlen vagyok, te pedig szifiliszes. De a Family Guy sokkal durvább, mint ez. Most a terméketlen meg a szifiliszes megy a sivatagba. Jó, menjünk össze. Addi Endre is a másik terméketlen szifiliszes. József Attila, akkor ugye. Szegények. Azért vagyok most? Igen. Jaj, szegény. Szeretem kihangosítani néha azt, ami történik, mert valahogy azt érzem, hogy olyankor, ahogy önmagamon belül is szeretem kihangosítani, hogy történjen az, ami történik, hogy az legyen egy ajánlat, legyen akkor azt hosszabbítsuk meg, és jelenjen meg a térben az az érzés, hogy a nézőknek is azt érzem, hogy ők olyankor egy térben vagyunk, egy valami történik, a kínosság az egy nagyon jó érzés ebben az előadásban fura módon, bármennyire félünk tőled, mégis egy olyan közös élmény, amit hogyha így összekötünk, akkor valahol eljutunk aztán a nevetéshez, és az egy felszabadító dolog, kínosságon keresztül eljutni oda. Borostás, kockás, inges. Az űrérce! Az űrmérce! Az űrmérce! Az űrmérce! Néha merni kell az, hogy nem nevetnek, és ez egy ilyen nagy félelem, mondjuk egy ilyen vicces előadásnál, és hogy közben meg olyan felszabadító, amikor úgy is fent tudjuk tartani a figyelmet, hogy még nem a viccesség a kulcsa, mondjuk egy szakasznak. Ja. Én szeretem, amikor így megérkezünk valamilyen érzelmi, vagy valamilyen idegrendszeri közös pontra, aminek nem az a lényege, hogy most vicces legyen, hanem hogy ott tényleg ez a színpadi, hogy ott tényleg történik valami köztünk. Igen. És ilyen tök érdekes, hogy nem tudjuk pontosan, hogy jutottunk oda. Tartalom, hanem forma. Igen. De ez nagyon jó hirtelen, és így érezzük is, most is meg volt. Érezzük, amikor hirtelen az van, hogy most van köztünk egy helyzet, vagy most meg tudunk tényleg osztani egymással bizonyos dolgokat, és ez szerintem érződik is, ezt mi is érezzük, hogy kívül most megvan ez a pillanat, szóval, hogy valami, akkor hirtelen olyan védőburokban van az ember. Kedves hölgyeim, mindjárt kezdődik a Chronociklasztikus Symphoniculum.